A mai előadásunk témája a környezetvédelmi vívmányok, a 21. század környezetvédelme. Sziasztok! Zsolnai Bianca vagyok, környezetvédelmi koordinátor, természetbarát és a minimalizmus egyik híve. A mai előadás 3 részből fog állni, az ökoinnovációból, a magyarországi találmányokból, illetve arról, hogy mi mennyi mindent tehetünk ezekkel a dolgokkal, illetve miket tudunk ezek közül használni. A világ komoly környezeti problémákkal néz szembe az elmúlt időszakban, olyanokkal, amikkel eddig még nem találkozott. Az éghajlatváltozással, a természeti erőforrások kimerülésével, a légszennyezéssel és a biológiai sokféleség csökkenésével. Az új kihívások újfajta megoldásokat diktálnak. Környezetkímélőbb technológiákat kell fejleszteni ahhoz, hogy ezeket a problémákat le tudjuk csökkenteni, illetve hatásukat minimálisra tudjuk csökkenteni, hiszen eme problémák mindegyike súlyos következménnyel fog járni a jövőben. Az ökoinnováció képes a környezet védelmét, illetve a források hatékonyabb felhasználását elősegíteni. Üzleti lehetőségeket teremt és a környezet javára szolgál azzal, hogy megelőzi, illetve csökkenti a környezeti hatását, valamint optimalizálja az erőforrásoknak a használatát. Az ökoinnováció szorosan összefügg a környezetvédelmi technológiáknak a fejlesztésével, a használatával, valamint az ökohatékonyság koncepciójával és az ökoiparágakkal. A közös cél mindegyik esetben hozzájárulni a fenntarthatóbb termelési folyamatokhoz, illetve a fogyasztáshoz. Hazai ökoinnovációinkról fogok most beszélni nagyobb volumenben, ugyanis országunk híres feltalálóiról rengeteg mindent köszönhet a világ a tudósainknak, akár a gyufát, a dinamót, vagy magát a golyóstollat is. A hazai környezetvédelmi kutatások és fejlesztések nyomán pedig számos ökoinnovációs eredmény született az elmúlt években. Ilyen például az egyik a napelemes térkő. Elsőként nyújt hálózatra kapcsolt napenergia hasznosító burkolatot, illetve itt modulárisan összehelyezhetőek együtt a napelemek, és ezáltal alkotják meg a térkövet az adott helyen, ahova szeretnénk. Ott is telepíthetőek, ahol a hagyományos napelemes technológiák nem lehet alkalmazni, illetve az általuk megtermelt energiával akár közvilágítást, közlekedési lámpát vagy egyéb okos rendszert is működtethetünk. Ezt egy magyar cég, a Plateau Home System gyártja, és tőlük lehet megvásárolni. A száraz agglomerációs műanyag hulladék feldolgozás egy újfajta magyar folyamat, ezáltal megoldott a mezőgazdasági fólia hulladékból készült műanyag használati cikkek gyártása. Az anyagvizsgáló laboratóriumban, ami itt található Magyarországon, megvizsgálhatóak a különböző műanyagok, ezzel megállapítható, hogy a legjobb minőség érdekében milyen keveréket kell alkalmazniuk. Ugye a legelső videóban volt szó arról, hogy a műanyagok nem csak műanyagok, hanem sokféle fajtája van ezeknek, és különféle dolgokra funkciójuk van maguknak a műanyagoknak. Ezt meg tudjátok majd nézni. A próbagyártások során készült már szemetes kuka, zajszigetelő fal, gyümölcsös kosár, de terve van a későbbiekben az öntözési rendszerekhez szükséges csepegtetők, vadhálók, szúnyoghálók és csibeháló gyártása is. A műszaki megoldás erősségét jelenti, hogy a zárt rendszerből nem jut ki a környezetbe káros anyag, nem igényel mosást, elhanyagolható a helyigénye, és mérsékelt az energia szüksége ennek az újfajta technológiának. Valamint könnyen kezelhető, és mindemellett alacsony maga a logisztikai költsége is. Ezt mind a Csatári Plast Kft. Érte el. A hulladékunk, amiről korábban is már beszéltünk, rengeteg megoldásra váró problémát okoz az általunk termelt hulladék mennyisége. Pontosan ezért van egy úgynevezett üveghab.
nevezetű anyag, amit elsősorban az építőiparban használnak. Az üveghab granulátum alapanyaga 100%-ban használt üveg, így az eljárás nem csak egyszerű feldolgozás, hanem értéknövelő újrahasznosítás is. Az üveghulladékot hasznos hőszigetelő késztermékké, üveghab granulátummá alakítják őrléssel, majd ezt követően habbá sütik, és amikor az üveglisztkeverék eléri a kívánt hőmérsékletet, káros gázképződés nélkül habosodik, és létrejön az üveghab. Ezeket a házaknál szokták használni, alkalmazni, illetve padlóba is szokták tenni a jobb hőszigetelő képessége miatt. Ezt a magyar fejlesztésű habot az Energocell gyártja, és maga a habnak is ez a neve. Maradva a hulladékvonalon, a műanyaggal kevert beton is egy magyar szabadalom, ugyanis itt a beton alap összetevőinél a sóder az, amit helyettesítünk különböző anyagokkal. Leginkább autóutak alapjához és a járdák készítéséhez ideális ez az újfajta felhasználási mód. A nem újrahasznosítható vagy csak nehezen feldolgozható műanyag hulladékokból egy magyar szabadalomnak köszönhetően az építőipar számos területén felhasználható beton készülhet. Az értéktelen műanyag hulladékból műanyag alapanyag lesz. Ezeket az apró műanyag részecskéket keverik össze ezután a cementtel és a vízzel. Azonban ez még nem elég ahhoz, hogy beton legyen ebből. Hozzá kell önteni egy magyar fejlesztésű úgynevezett adalékot, ami lényegében összeragasztja a műanyag darálékot a cementtel. A cement átalakításra kerül, így minden olyan hulladékot, illetve darált hulladékot fel tudnak használni sóder helyett, ami nem szeretne a cementtel közösen betont alkotni. Magyarországon a mezőgazdaság is jelentős, mert a mezőgazdasági kultúrán kicsit le van maradva a 21. századhoz képest. A humusz menedzsment minden egészség alapja az élő humusz a talajban. A humusz menedzsment lényege az, hogy a kártevő írtás helyett a talaj ellenálló képességének a növelése a cél. Ugyanis itt nem különféle vegyszereket fogunk használni és alkalmazni a termőterületeken, hanem magát a humuszt fogjuk megerősíteni a talajban. A humusz menedzsment gyakorlatias integrált gazdálkodási módszer, amelynek célja a humuszképző folyamatoknak a felépítése, stabilizálása. Ez nem konkrétan egy tárgy, hanem ez maga egy folyamat, egy új látásmód. Fontos, hogy a humusz nem egyenlő a szerves anyaggal, a szerves anyag lebomlása, majd újraépülése, a talajtáplálék háló feladata, amely eredménye lesz a humusz. Hogyha így gazdálkodunk, akkor a növények sokkal ellenállóbbak lesznek a különféle kártevőkkel, illetve betegségekkel szemben. Ezen a vonalon maradva mikrobiológiai készítmények is vannak, melyek a környezetvédelmet erősítik, ilyen például az Estens, ami a giliszta humuszból készült talaj- és növénykondicionáló oldat. A terméket különféle formátumban is meg lehet vásárolni, folyadék, illetve szilárd halmazállapotában is. A termékek az állati szervezet és a talaj mikroorganizmusait stimulálja, elősegíti a magasabb biológiai értékű mezőgazdasági termékek előállítását. Pontosan ugyanazon az elven működik, mint az előző, viszont itt ténylegesen egy termékről van szó. És hogy mi az, amit mi magunk megtehetünk, vagy mi az, amit mi is élvezhetünk így a 21. századból, az pedig az applikációk. A lakossági tájékozódni akarás véleményem szerint egyre csak nő a környezetvédelem irányába, és ahogy nő maga a kereslet, úgy fog nőni egyenesen arányosan a kínálat is. A Kukaland egy olyan applikáció, amely környezetvédelemre neveli a fiatalokat. A gyermekek fogékonyak a változásra, a fejlődésre, így miért is ne kezdhetnénk el már a fiatal korban a környezetvédelmére tanítani az apróságokat. Az alkalmazás több különböző világba kalauzol el bennünket, ezekből a világokból többféle érdekes dolgot tanulhatnak meg a fiatalok, például a szelektív hulladékgyűjtésről.
Az Ökonapló az Erzsébet ifjúsági alapapplikációja a környezettudatosabb életmódra hívja fel a figyelmét az embereknek. A napló napi 5 kérdést teszt fel, amire különböző válaszokat adhatunk meg, és így ebből láthatjuk majd, hogy a cselekedetünk az mennyire védi a Földet, valamint melyikkel ártunk magának a bolygónknak. Az általános használat mellett az alkalmazásnak van egy extra módja is, ugyanis lehetőséget biztosít arra, hogy a különböző középiskolás osztályok versenghessenek egymással. Egy zárt rendszeren keresztül összemérhetik a tapasztalásaikat. Ugyanakkor a WWF Léptem az első csepp című applikációja is hatalmas sikert aratott, ugyanis az ökológiai lábnyom használt érték, amely azt fejezi ki, hogy egy adott technológiai fejlettség mellett egy emberi társadalomnak milyen mennyiségű földre és vízre van szüksége önmaga fenntartásához és a megtermelt hulladék elnyeléséhez. Az egyéni lábnyomunk megismerése és csökkentése mindannyiunk közös érdeke ebből kifolyólag. A WWF Magyarország egy hiánypótló applikációt fejlesztett, amiben gyakorlati segítséget ad a mindennapi tippeket, adásával az ökológiai lábnyomunk csökkentésére. A Share Waste egy zöld hulladék megosztó applikáció. Célja az, hogy a komposztálást népszerűsítse, hiszen rengeteg zöld hulladék kerül ki a szeméttelepre, hogyha nem válogatjuk külön azokat. Lehetsz donor, befogadó állomás, vagy akár mindkettő egyszerre. A donor lényegében felajánlja a zöld hulladékát egy befogadó helynek, egy befogadó állomás pedig több donor zöld hulladékát is befogadhatja, ebből létrehozva egy körforgást, és nem kerül ki a zöld hulladék fölöslegesen a szeméttelepekre. A mai előadásunk az eddig tartott, ugyanis rengeteg meg annyi applikáció, illetve magyarországi környezetvédelmi vívmány, technológia folyamat található meg ma már a köztudatban, de ezek voltak szerintem a legérdekesebbek, de nyugodtan nézzetek utána az interneten. A következő előadásunk témája pedig a fényszennyezés lesz. Köszönöm szépen a figyelmet!